Ez jó. Ott a gyertya. Robi, próbálj majd elfújni. Várj, hozok egy Valami jöjjön ide. Jó. Most ilyen tűzijáték. Ötösön van, nulla az nincs. Megvan a Barbara Streisand? Én szerintem nem kell itt az ötven a torna. Rajta van, jó. Teszünk azért egy-két gyertyát rá, jó? Jó. Just in case. Egy ötöst. izgulsz, Robert. Nem teszek ilyet. Na gyere, menjetek a családi kép. Ezt kell megnyújtani? Álljatok. Anna, te nem vagy család. Először a gyertyákat gyújts meg. Ezt hogy lehet beleszúrni? Ilyen használtakkal jössz még. Már nagypapának is ez volt 47-ben, ezért tortáját. Hát jó van már. Akkor volt 50, ez az 50. Mindenben. Ez a vaku. Ó, zene! Akkor tegyük így, hogy a fénykép miatt, ugye, vagy elvannak ezek az alátétek. Elzsó, nem csak szúrd bele, hogy kapod elég legyen az Nem megy bele, mert kemény. Jó, egyet. így jó, kettő. Ezt csináld utoljára, mert nem még olyan sokáig. Egy képre azért, alapfényképeződik. Elmegyek az útból. Tor. Megyek közelebb. Fényképező. Te is oda, te is, gyerünk oda, gyerünk egy, kettő, család. Menj oda, Erzséke. Fény! Ki van? Én! Minden nap! Még egy gyertyát.